Nos, a pünkösdi bicaj túra első szünete. Tessék? Eltennéd ezt. Megfogom a kis ujjamat. Bocsi, bocs. Semmi gond. Szóval mi a helyzet, fiúk? Mennyi az állás? Kinek a javára? Szóval apukák azok nagyon tudnak. Fiúknak is megy a kapufarúgás. Azt láttad? Az nagyon kemény volt, amikor ide lőtt. Igen, az nagyon szép volt. Na gyerünk, hajrá apukák, most videózok, szeretnék látni egy gólt, de a fiúktól is szép lesz, gratula! Mennyi? Tessék, fel a kapu. Jó megy. Kapus, hátvéd Dani. Na azaz, jó lesz Beni. Na és ez mellé. Óriási volt. Bravo. Szép védés. Ez már a kapusé. 5-4 oda? 5-4 oda és 6-os a meccs. Ebből még akár 3C győzelem is lehet. Na gyerünk, apa-fia küzdelem. Mutasd meg, hogy kell gólt rúgni. Hát ez bement. Ez 5-5. Dani, túléled? Romsics Dávid és az én Gyönyikém harcoltak egymással. Tibi közben napozik egyet. Na fiúk, ezt az utolsó gólt be kéne lőni. Hajrá apukák! Ajaj, én is labdát kaptam. Zavar az apa. Ebből gól lesz. Gól! És gól! Ízik, apa! Jó, menjünk, Fizi. Na. Vagy 8